2015. június 6-án szombaton a sztárok házhoz jönnek. 2015. június 6-án a főváros kengyerre költözik. 2015. június 6-án megnyitja kapuit az idei nyár legforróbb házi bulia. Jön! Tudod, egy új nap vár. Éjjel-nappal Budapest Party! Nappal is! Nem, csak éjjel, de akkor nagyon! Budapest éjjel, Budapest nap. Parti Kengyelen a Művelődési Házban. Ha te sem szeretnél lemaradni az év legnagyobb durranásáról, ha te is szelfiznél a sorozat sztárjaival, ha te is őket nézed éjjel és nappal. Nappal is? Akkor nem! De igen! Eljött hozzá. Ez az Éjjel-nappal Budapest Party a Kengyeli Művelődési Házban június 6-án szombaton. Nappal is!